Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, ez pedig a Moszkva tér mai adása. Folytatjuk az évértékelést, az előző adásunkban Stier Gábor, a moszkvatér.com főszerkesztője volt a vendégünk, most pedig nagy tisztelettel köszöntöm itt a stúdióban Kosztur Andrást, a Moszkva tér állandó szerzőjét, a 21. század intézet vezető kutatóját. Szervusz, köszönjük, hogy itt vagy velünk. Én köszönöm a meghívást. Sokat beszéltünk itt a Moszkva tér adásaiban is arról, hogy egyfajta új világrend, egy többpólusú világrend kezd el kibontakozni, és hogy egy korszakváltásban vagyunk, és sok változás tapasztalható. Nyilván ez nem január 1-én kezdődött 2022-ben, de tényleg kulcsfontosságú év volt talán abból a szempontjából, hogy sok változást láttunk, ahogy a gyakorlatban kibontakozik. Te hogy értékeled ebből a szempontból az évet? Elmondhatjuk, hogy ez a változások éve? Valóban a változások évéről, sőt, akár tágabban a változások koráról beszélhetünk, ugye az elmúlt éveket is figyelembe véve, tehát tényleg akár a globális tendenciákat nézzük, akár az egyes kisebb régiók, országok belső folyamatait nézzük, nagyon-nagyon sok helyen láthatjuk azt, hogy elindultak bizonyos, vagy pontosabban inkább felgyorsultak bizonyos folyamatok. Ezeknek a folyamatoknak természetesen már az elmúlt években is látszottak a csírái, viszont az elmúlt néhány év az, ami döntő ilyen szempontból, tehát tulajdonképpen a 2020-as évtől kezdve láthatjuk azt, hogy felgyorsultak bizonyos folyamatok, kiéleződtek az ellentétek, és ezek most, tehát már 2022-ben mindinkább kicsúcsosodnak, mindinkább felszínre törnek, és gyakorlatilag ezeket láthatjuk a gyakorlatban. Szerintem ez természetes módon alakult így ki, vagy belelökték a világot abba, akár politikusok, döntéshozók, hogy felgyorsuljanak ezek a folyamatok? Valószínűleg mind a két állítás igaz, tehát mivel ugye tehát a világ politikai élete és általában a emberiségnek a politikai és társadalmi folyamatai az ember alkotta dolgok, tehát a természetes folyamatok alatt is mindenféleképpen emberi beavatkozások következményeit kell értenünk, tehát ilyen szempontból mind a két állítás igaz. Lehet, hogyha arra gondolsz, hogy gyakorlatilag tudatos, célszerű, tervszerű dologról van-e szó, vagy véletlenszerűről, valószínűleg megint csak azt tudjuk mondani, hogy mind a két oldala ennek mind a két oldala jelen van ebben a folyamatban ennek, tehát láthatjuk azt, hogy alapvetően egy sok szereplős játék van még mindig, minden szereplőnek vannak saját tervei és célja, ezeket megpróbálják elérni, és akkor ugye szembe jönnek a körülmények, amelyek ezeken minden esetben változtatnak, tehát nincs olyan terv, ami maradéktalanul végrehajtható lenne, bármilyen zseniálisan legyen is megtervezve, ettől függetlenül viszont a tervek valószínűleg léteznek és hatnak is. Tehát mind ennek a két tényezőnek szerintem az együttes játéka az, ami megfigyelhető a világban, tehát nem lehet egyikre se leredukálni a jelenlegi folyamatokat. Akkor beszéljünk arról, hogy ezek a változások hogyan érintették egyes térségeket, és most nyilván nem fogjuk tudni az egész világot átnézni, de nyilván itt az Ultrahang csatornán elsősorban most az orosz-ukrán háborúval foglalkoztunk, főleg a Moszkva tér adásaiban, szóval akkor kezdjük, hogy ezek a változások hogyan érintették Ukrajnát? Ugye Ukrajna az elmúlt évben a legnagyobb elszenvedője volt ezeknek a folyamatoknak, amikre előbb beszéltünk. Nyilvánvalóan az ország nagy, tehát ugye nyilván a legalapvetőbb változás az, hogy az ország jelentős része meg lett szállva az orosz hadsereg által. Most, és ugye az infrastruktúrája is jelentős mértékben elpusztult. Tehát ezek olyan hosszú távú hatása, tehát bármilyen kimenetel is lesz a háborúnak, ennek olyan hosszú távú hatásai lesznek, amelyeket Ukrajna nagyon-nagyon sokáig meg fog szenvedni. Tényleg bármilyen kimenetel lesz is a háborúnak. Emellett azt láthatjuk, hogy ugyanúgy, mint a világon másutt is, Ukrajnán belül is felgyorsultak azok a folyamatok, amelyeknek már a korábbi időszakban is meglátszottak a jelei. Tehát látszott Ukrajnán belül is egyfajta hatalomkoncentráció Zelenszkij elnöksége alatt, ez leginkább 2021 elejétől nyilvánult meg, amikor ugye elkezdtek szankciókat bevezetni a saját polgáraik ellen, televíziós csatornákat zártak be, ugye elkezdtek nyomást gyakorolni az orosz barátnak nevezett pártokra, és ezek a folyamatok a háború kitörése után csak még intenzívebbé váltak, tehát tulajdonképpen betiltották az ellenzéki pártoknak egy jelentős részét, mindazokat, amelyeket orosz barátnak tekintettek,
emellett a médiában totális kontroll van, tehát a televíziós csatornák, a hírcsatornák pontosabban, azok egy egységes és nyilvánvalóan az elnöki iroda által kontrollált hírfolyamot közvetítenek gyakorlatilag 24 órában. Tehát ezek a folyamatok tovább zajlottak, hogy ezek... Szerinted ez egy háborúban egyébként szükségszerű és indokolt, vagy ez már ahhoz képest is túlzás? Háborúban adott esetben indokoltak lehetnek, tehát nyilván a média feletti nagyobb kontroll indokolt lehet, a veszélyesnek tartott szerveződéseknek az ellenőrzése, adott esetben betiltása is indokolt lehet, de itt éppen szerintem az a fontos, hogy lássuk azt, hogy ezek a folyamatok nem a háborúval kezdődtek, tehát nem egy hirtelen jött döntésről van szó, hanem gyakorlatilag egy folyamatnak a kicsúcsosodásáról vagy felgyorsulásáról, és ezek annyira mélyre nyúló folyamatok, hogy gyakorlatilag nem is Zelenszkij alatt kezdődtek. Itt van például az Ukrán Pravoszláv Egyház esete, ugye a moszkvai pátriarchátus alá tartozó egyházról beszélünk. Azzal szembeni nyomásgyakorlás ugye Poroshenko alatt kezdődött. Poroshenko tűzte zászlajára a hadsereg, hit és nyelv hármasát. Ehhez képest most azt látjuk, hogy Zelenszkij, aki gyakorlatilag Poroshenko nemeziseként lépett fel, tehát teljesen szembe helyezte magát vele a 2019-es kampányban, most gyakorlatilag ugyanarra három oszlopra támaszkodik, tehát ez ugye nyilván hadsereg, ami védi jelenleg Ukrajna területi szuverenitását, a hit, azaz az egységes Ukrán Pravoszláv Egyház, ami Moszkvától független, és ennek érdekében az elmúlt hetekben hatósági nyomás alá helyezték a korábban Moszkvához lojális egyházat, és a nyelv, tehát azt láthatjuk, hogy Zelenszkij alatt is tovább folytatódott az ukránosítás, és az elmúlt nap, tehát egy héttel ezelőtt elfogadott nemzetiségi törvény sem változtat ezen érdemben. Tehát láthatjuk, hogy ezek a folyamatok jóval korábban beindultak, most viszont rendkívül radikálisan törnek elő. Ilyen szempontból ez egy Ukrajna egy nagyon szemléletes példája annak a gyorsulásnak, amit a világban megfigyelhetünk. Akkor beszéljünk Oroszországról. Mennyire változtatta meg Oroszországnak a külső és belső helyzetét a mostani háború, ami 2022. február 24-én kitört? Én a belpolitikával kezdeném. Ismét kiderült, hogy az orosz belpolitika azért nem egy monolit dolog, tehát nem redukálható le egyszerűen Putyinra. Látható az, hogy legalább két szemben álló nagyobb érdekcsoport van az orosz politikán belül. Az egyik nevezhetjük úgymond békepártnak, ami elsősorban a nyugati anyagi érdekeltségei és bekötöttségei miatt a háború mielőbbi mérséklését, valamiféle befagyasztását szeretné elérni, cserébe a szankcióknak a feloldásáért. Nevezhetjük ezt az oldalt akár a korábbiak alapján rendszerliberálisoknak is, ugye korábban így hívták ezt a csoportot, nyilván itt érteni kell, hogy ez alatt inkább egyfajta nyugatos oldalt kell érteni, tehát nem politikai értelemben liberális, hanem inkább gazdasági értelemben liberális oldalt, ami inkább kiegyensúlyozott kapcsolatokat ápolna a nyugattal, akkor is, hogyha adott esetben ezért cserébe engednie kell, és van egy háborúpárt, ami a jelenleg, tehát ami teljes messzélességgel kiáll a február 24-én kezdett úgynevezett különleges hadművelet mellett, és sőt, inkább egyenesen azt mondja, hogy ezt valódi, nyílt és teljes, totális háborúvá kellene alakítani, tehát ők erősebb csapásokat követelnek, kompromisszummentességet a kérdésekben, és nagyon gyakran kritizálják a saját vezetésüket is, amikor azt túl puhának találják. És ez a két csoportnak a vetélkedése olykor felszínre kerül. Nyilván nem láttunk mindent pontosan ebben a küzdelemben, viszont ennek az érdekessége az, hogy valójában ez a vetélkedés nem gyengíti, hanem erősíti sok szempontból Putyin hatalmát. Mind a két csoport csak abban... Tehát ez egy egészséges verseny, ami azért nem feltétlenül, belülről nézve nem feltétlenül egészséges, de Putyin szempontjából viszont jó, mert erőterek ütköznek, de végső soron mindegyik erőtér az ő hatalmát szolgálja? Hogy egészséges vagy sem, azt inkább ne firtassuk, de hogy az biztos, hogy stabilitást biztosít magának a Putyin rendszernek olyan szempontból, hogy azt láthatjuk, hogy mindenfajta mérés megerősíti általában azt, hogy Putyin népszerűsége még mindig rendkívül magas, az emberek elsősorban benne bíznak Oroszországban, és éppen ez lehetetlenné teszi, hogy bármelyik csoport
vele szemben próbálja érvényesíteni az akaratát. Éppen ezért az ő segítségével kell megpróbálniuk, tehát gyakorlatilag inkább egyfajta közbenjárás is ról van szó, közbenjárás kérnek tőle, hogyha vannak olyan ügyek, amelyeket fontosnak tartanak, mint sem szembe, vele szemben fordulva próbálják ezeket elérni, tehát látható az, hogy Putyinnak ilyen szempontból egy kiegyensúlyozó szerepe van a különböző szemben álló érdekcsoportok között. Ez egyébként az elmúlt 20 évben mindig így volt, mindig voltak a Kremlnek különböző bástyái, ahogy ezt az orosz politikai nyelvezetben nevezik őket, és ezek mindig szemben álltak egymással, és Putyin volt az gyakorlatilag, aki ezeket a konfliktusokat elsimította, elrendezte, és a végső kimenetőkről döntött. Jelenleg is azt láthatjuk, hogy vannak olyan jelek, amelyek arra utalnak, hogy a háború eszkalálódni fog, tehát az úgynevezett háborúpárt érvényesíti az akaratát, és hogy gyakorlatilag Oroszország minden körülmények között végigviszi tehát a megkezdett lépéseit, és vannak olyan jelek, amelyek éppen arra utalnak, hogy történhet, köttethet valamiféle kompromisszum. Ugye ezekről korábban nagyon sokat beszéltünk már itt, úgyhogy ezeket nem is részletezném. Mi lesz ennek a kimenetel Oroszország belpolitikája szempontjából, az a későbbiekben eldől, és itt viszont nagyon sok minden függ attól, hogy milyen véget ér majd a háború, és az mennyire lesz győzelemként kommunikálható az orosz társadalom különböző csoportjai felé, hiszen azt értenünk kell, hogy az orosz társadalomban vannak olyanok, akik a legszerényebb eredményekkel is beérnék, vannak olyanok, akik egyenesen szeretnék, hogyha Oroszország gyakorlatilag visszavonulna az eddig elfoglalt területekről is, és bár ezek nyilván a kisebb részt jelentik, és vannak olyanok viszont, akik a lehető legtovább, tehát lehető legnagyobb eredményeket érnék el. A nyugat azért igyekszik ezeket az belső ellentéteket is kihasználni, tehát nagyon sok kommunikációs fordulat egyébként, amelyet nyugat felől láthatunk, szerintem arra irányul, hogy ezeket az Oroszországon belüli ellentéteket kiélezzék, tehát akár gondolhatunk az olyanokra, mint amit például Merkel mondott, hogy a Minszki egyezmények valójában csak időhúzás céljából köttettek, tehát Ukrajnának akartak időt adni a háborús felkészülésre. Ez nyilvánvalóan azt jelenteni, hogy gyakorlatilag, hiszen az orosz vezetés éveken keresztül azt kommunikálta, hogy csak a Minszki egyezmények vannak, és azoknak nincs alternatívája. Tehát gyakorlatilag ez azt jelenteni, hogy átverték Putyint, ami nyilvánvalóan rombolja a renoméját azokban a körökben, amelyek az orosz érdekérvényesítést mindennél előbbre valónak tartják. Egy pillanatra még a belpolitikánál maradva, és szerinted azok, akik háborúpártiak, ők ezt a nacionalizmus miatt teszik, vagy az üzlet miatt, és megéri nekik a háború? Mert amúgy meg ezzel párhuzamosan most azt lehetne, hogy bár Oroszországban az elmúlt években elsősorban a nyersanyag miatt tényleg ki tudott alakulni egy gazdag réteg, egész az oligarchektől, de egyébként a társadalomig is, tehát hogy nagyon nagy gazdasági előrelépés volt, azért ebben a háborúban most más a helyzet, és hogy vajon miért vannak olyanok, akik továbbra is azt mondják, hogy ennek a háborúnak meg kell valósulnia? Hát ugye a háború pártiak általában az orosz rendszeren belül, akár a gazdaságra, akár az adminisztratív rendszerre, tehát a közigazgatás, bürokrácia, tehát akármelyikre is gondolunk, a kevésbé bekötöttek általában, legalábbis a nyilvános szereplőik. Ilyen szempontból valószínűleg kisebb a gazdasági érdekeltségük, és mivel a programjuk is úgymond, tehát nincs nyilván kimondott háborúpárt, ami nyíltan deklarálná, hogy ők azok, és nincs, ennek megfelelően nincs nyílt programjuk se, de az állítások, amelyeket megfogalmaznak, azért azok általában arra utalnak, hogy jóval komolyabb állami szerepvállalást szeretnének akár a gazdasági életben is, tehát van egyfajta oligarcha ellenes tendenciája is ennek a háborúpártnak, annak ellenére, hogy bizonyos oligarchák is ebbe a sorba tartoznak, tehát például Konstantin Malofejev vagy Evgenyi Prigozsin mindenféleképpen oligarchának is számít, és közben mégis egyértelműen a háborúpártnak a képviselői. Tehát ilyen szempontból a gazdasági érdekeltség ebben kevesebb szerepet játszhat szerintem, itt inkább ideológiai, geopolitikai elképzelések látszódnak. Tehát itt nagyon sok olyan ember vált hangadóvá, akik az elmúlt 20-30 évben inkább olyan értelemben periférikusnak számítottak, hogy nem tartoztak konkrétan a hivatalos politikai elit köreibe. Tehát egyébként
Ide sorolható Alekszandr Dugin is, akit sokan Putyin főideológusának neveztek, de hogy valójában ő nem volt olyan értelme mainstream gondolkodó, hogy konkrétan a hivatalos és azokba a körökbe tartozott volna, amelyek tényleges döntéseket hoztak. Nyilván ismert volt, nyilván mindenki tudta, hogy mit gondol, de nem határozta meg, és nagyon sokan vannak ilyenek, akik viszont most felszínre kerültek, most egyre több szerepet kapnak, akár a szövetségi tévécsatornáknak a műsorában is, egyre több sajtó megjelenést kapnak, egyre többen figyelnek rájuk. Mások is próbálják ugyanezt a háborús helyzetet kihasználni arra, hogy saját népszerűségüket növeljék, mint például Ramzan Kadirov. Tehát Ramzan Kadirovnak Telegramon 3 millió követője van már. Háború előtt, ha jól tudom, 100 000 körül volt. Tehát ezt elsősorban nyilván... Komoly influencer lett. Gyakorlatilag igen, és ugyanez elmondható Dmitri Medvegyevre is. Tehát igen. Látszik, hogy ezt nagyon sokan próbálják ezt a háborús hullámot megülni, sokaknak sikerül is, és ilyen szempontból azok, akik jelen helyzetben visszafogottabbak, nem próbálnak állást foglalni, azok politikai szempontból veszíthetnek is, hiszen nincsenek előtérben, és adott esetben akár győzelem, akár vereség lesz, valószínűleg háttérbe szorulhatnak, míg azok, akik nyíltan kiállnak a háború mellett, ők valószínűleg mind a két esetben még jobban számíthatnak politikai pályafutásra, hiszen ha győznek, akkor gyakorlatilag, hát értem szerint a győztesek oldalán vannak. Ha megveszítenek, akkor viszont az együtt sírunk elvileg, hát nem? Tehát... akár illetve, hát az adhat nekik egyfajta pluszt, népszerűséget, hogy ők radikálisabb lépéseket követeltek, amelyek nem történtek adott esetben meg, és hogy emiatt vesztették el a háborút, tehát láthatjuk, hogy ezek ugye korábban a történetben is mindig működtek. Akkor egy kicsit beszéljünk Oroszországnak a nemzetközi szerepéről, és egy minapi példán keresztül mutatnám be, hogy milyen eltérő értelmezések vannak. Amikor ezt a beszélgetést rögzítjük, akkor előtte néhány nappal Putyin Minszkbe látogatott a fehér orosz elnökkel beszélni, ki tudja, hogy miről. És akkor kétfajta értelmezés volt. Az egyik, hogy Putyin most bevonja Fehér Oroszországot is a háborúba, hiszen ő a posztszovjet térség első számú vezetője. A másik az, hogy milyen érdekes, hogy mióta Lukasenka ugye egy úgynevezett elcsalt választás után Putyinnak köszönhetően túlélte, mindig a Fehér Orosz elnöknek kellett mennie Moszkvába, vagy inkább Szocsiba találkozni Putyinnal, és most viszont milyen érdekes, hogy Putyin ment oda. Ez azt jelenti, hogy már akkor a baj, hogy Putyin kénytelen repülőre szállni és elmenni Minszkbe. És ugye ebben az évben is sokszor találgatták azt, hogy a nemzetközi fórumokon Putyint megalázták-e, direkt várakoztatták, revansot vettek a korábbi viselkedésért. De hogy látod most Oroszországnak és Putyinnak a megítélését a nemzetközi térben? Szerintem azért alapvetően túlzóak azok az állítások, amelyek arról szólnak, hogy Oroszország elszigetelődött volna. Még azok is túlzóak valószínűleg, amelyek arról beszélnek, hogy Oroszország pozíciói jelentősen meggyengültek volna a világban. Tehát nagyon sok helyen azt láthatjuk, hogy ez nem igaz, ez nem érvényesül. A háború sok szempontból új helyzetet teremtett, és ebben a háborúban rengeteg mindenkinek vannak nagyon eltérő érdekei. És ezek olykor... természetesen kihatnak a különböző kétoldalú kapcsolatokra is. Azonban alapvetően azt láthatjuk, az elmúlt egy év bizonyította, hogy a nyugat minden törekvése ellenére Oroszország továbbra sem vált nemzetközi páriává, és ez talán a legnagyobb probléma a nyugat szempontjából. Sőt, ugye nagyon gyakran azt láthattuk, hogy gyakorlatilag demonstratíve találkoztak Putyinnal, és nyugodtan tárgyaltak vele, rengeteg ilyen különböző szintű egyeztetés és találkozó volt orosz és más országok között, nagyon fontos országok között, mint például Kína, India, Törökország, Irán, hát jó, hogy Irán persze más példa, hiszen ő maga is hasonló státuszban van, mint Oroszország jelenleg, de a nyugat szemében, de láthatjuk, hogy ez alapvetően, tehát, hogy ignorálták azt a fajta elszigetelési kísérletet, amely Oroszország felé irányult. Más kérdés az természetesen, hogy ettől függetlenül senki nem rohant
Oroszország segítségére, senki nem kívánja Oroszország érdekében mondjuk a saját magára is ilyen negatív értelemben felhívni a figyelmet, és magára vállalni azokat a kockázatokat, amelyekkel mondjuk a nyugattal való nyílt szembeszegülés járhat. Ezt ugye az tudja megtenni, mint például Irán, akinek már Új is mindegy. Tehát, hogy ez nyilván egy más kérdés, de például láthattuk azt, hogy Törökország nem csinál titkot abból, hogy szeretné növelni a gazdasági kapcsolatait Oroszországgal, növeli is a gazdasági kapcsolatait Oroszországgal. Ennek ellenére például a MIR bankkártyák használatát Törökországon belül nem engedélyezték, mert kaptak egy e-mailt, vagy levelet az amerikai pénzügyi felügyelettől, amely szépen megkérte őket, hogy ezt inkább ne tegyék, mert különben őket is a szankciókkal sújthatják. Hasonló helyzet máshogy is, tehát a kínai UnionPay is kivonult Oroszországból az amerikai szankciókkal való félelmében, tehát hogy ilyenek természetesen vannak, senki nem akarja saját bőrét vásárra vinni Oroszország érdekei kedvéért, ez teljesen egyértelmű. Más kérdés az, hogyha a konfrontáció más területeken továbbra is nő, akkor ki fogják használni az alkalmat, hogyha mondjuk Oroszország segítségével gyengíthetik a nyugatot, hogyha nekik is van vele problémájuk. Ez különösen ugye a Kína-Tájván viszonylatban lehet majd érdekes. De akkor ebben az helyzetben Oroszország nem a domináns, hanem a pattogó labda, akit a szerint pattogtatnak, hogy milyenek az érdekek? Akár így is elképzelhetjük, bár azért elég nagy labdáról van szó, tehát hogy kell egy kis erő, hogy az ember megmozgassa. De azt láthatjuk, hogy igen, tehát hogy például Törökországgal szemben kialakult egyfajta részleges függő viszony, hiszen Törökországon keresztül zajlik rengeteg üzleti tranzakció, orosz üzleti tranzakció, rengeteg orosz vállalat jegyeztette be magát Törökországban, hogy továbbra is kapcsolatban állhasson a nyugati cégekkel, rengeteg, tehát ugye most gázelosztó központ lesz, valószínűleg a kőolaj szempontjából is fontos, az orosz kőolaj szempontjából is fontos szerepet visz majd Törökország, a gabonakereskedelem szempontjából is, tehát hogy nagyon fontos szerepe lesz, valószínűleg egészségtelenül fontos szerepe lesz Törökországnak az orosz külkereskedelemben, legalábbis ami a nyugat felé irányul, illetve hát más országok felé is, hiszen ugye a Boszporusz Törökország kontrollálja, és Oroszország azért annyira nem bővelkedik melegvízű tengeri kikötőkben, tehát hogy nem feltét, tehát hogy a török segítségre így is úgy szüksége van, tehát nagy ilyen szempontból ezt Törökország is megpróbálja kihasználni, hogy Oroszországot egy pici fajta függő viszonyba hozza, ez ugye nyilván nem teljes függőség, de azért egy rá utaltság, és hogy ugyanez egyébként részben Kínával kapcsolatban is megvalósult Oroszországot, illetően az már az elmúlt években, de hát ezek egy várható tendenciák voltak, tehát ugyan a nyugat megpróbálta megszakítani a kapcsolatokat Oroszországgal, az egyre inkább kelet felé fordult. Más kérdés, hogy ezt láthatjuk, hogy keleten sem egy ország van, tehát ugye korábban mindenki csak Kínáról beszélt, most feltűnt Törökország, tehát ott van még India is. Ezek között egyensúlyozgatva pedig azért Oroszországnak is nyílik némi mozgástere. Na akkor beszéljünk a világnak a többi részéről, és talán érdemes lenne a nyugatról, a nyugati világról beszélni, és ugye nagyon nehéz a nyugati világnak ugye a belső és külső dolgait elemezni, de mégis tennék egy kísérletet, hogy látod, ezen a területen mennyire tapasztalhatók változások? Hát a nyugattal kapcsolatban az elmúlt év az megint csak bizonyította azt, hogy itt még mindig az Egyesült Államok a domináns hatalom, és hogy az európai országok nem vagy csak részben tudják érvényesíteni az érdekeiket Washington akaratával szemben. Látható az, hogy van ugyan elégedetlenség azzal kapcsolatban, azzal a politikai vonallal kapcsolatban, amit az Egyesült Államok folytat, ez azonban ritkán kerül felszínre, és az érdekérvényesítés lehetősége is azért eléggé szűkek, tehát örülhetnek az egyes országok, hogyha tényleg az elemi érdekeiket sikerül megvédeniük. És ilyen szempontból ez egy fontos tanulsága valószínűleg az évnek, hogy az Egyesült Államok, tehát látható volt már 2020 után is, hogy megpróbálták, mert a Covid okozta helyzetet is kihasználni arra, hogy gyakorlatilag egyfajta egységbe tömörítsék megint a nyugati szövetségi rendszert. Biden elnöknek ez gyakorlatilag nyíltan meghirdetett programja volt,
és a szövetségi rendszereknek az újjáépítése, és most ez a háború lehetőséget kínálta arra, hogy ismét rendezzék a soraikat, és hogy mindenkit gyakorlatilag beállítsanak, már akit sikerült, ugye Törökországot az pont nem sikerült, Törökország a saját feje után megy, annak ellenére, hogy NATO tag, de látható az, hogy az EU országokat, gyakorlatilag a briteket, akikkel azért persze van egy pici rivalizálás az USA és London és Washington között, de ez azért annyira nem komoly, tehát hogy sikerült egy egységbe tömöríteni, ugyanebbe beletartozik Japán, Dél-Korea, Ausztrália, viszont nagyjából ennyi, tehát hogy látható az, hogy a világ többi részén ellenben a nyugat befolyása csökkent, és ott, ahol még adott esetben Oroszország is veszít pozíciót, ott sem a nyugat és ott sem az USA nyer vele, hanem más országoknak adják át ezeket a helyeket. Tehát ez egy olyan tendencia viszont, amivel Washingtonban is számolni kell, akár az orosz-ukrán háború kapcsán is ezzel számolni kell, hiszen eljöhet egy olyan pont, amikor már Kína vagy Törökország befolyás növekedése nagyobb kockázatot jelent az Egyesült Államok számára, mint adott esetben az Oroszország jelentette kihívás. Ez mondjuk egy olyan ablak lehet, amiből kialakulhat valamiféle kompromisszum, hogyha természetesen addig nem dől el mondjuk a katonai helyzet egyik vagy másik irányba, de hogyha továbbra is mondjuk a maihoz hasonló helyzet alakulna ki abban a pillanatban, amikor Washington úgy értékelni a helyzetet, és szerintem már nem állunk távol attól a helyzet, attól a ponttól, hogy úgy értékeljék a helyzetet, hogy már nem Oroszország jelenti ilyen szempontból az első számú kihívást, akkor ott alkalom nyílhat valamiféle kompromisszumra. És ha már ezt említetted, akkor mi újság Kínával, illetve talán beszélhetnénk így azokról a nagyhatalmakról, ami szerinted, nagy és középhatalmakról, ami szerinted még fontos, ott hogy értékeled a változások tekintetében, mennyire vannak egyáltalán változások? Hát ugye vannak változások, azok mindenféleképpen vannak. Van egy nagy globális tendencia vagy trend a változásokat illetően, ami elsősorban abban nyilvánul meg, hogy az euróatlanti súlypontot, egyfajta eurázsiai súlypont kezdi felváltani a világkereskedelemben, a globális gazdasági rendben. Ugye Kína ennek az elsődleges mozgató rugója, amelynek ugye a meghirdetett övezet és út projektje az azt a célt is szolgálja, hogy az egykori Selyem út mentén helyreállítsa a nagy globális kereskedelmi útvonalakat, és ilyen szempontból a nyugatot, tehát itt most Nyugat-Európát értve alatta, és a keletet, tehát Kínát összekösse, bevonja egy egységes kereskedelmi hálózatba, ami már nem a tengereken, hanem a szárazföldön zajlana. Törökország az elmúlt időszakban tett lépéseivel erre egyértelműen rácsatlakozik. Van rengeteg projekt egyébként, ami arra utal, hogy ez a háború ellenére is halad előre. Ez a fajta átalakulás, bár ugye Oroszország kiesése ilyen szempontból eléggé szűkíti a lehetőségeket, mondjuk ez Törökországnak pont kapóra jön, de egyébként eléggé beszűkül ez a fajta útvonal, ami nyilván kockázatokat is jelent, de nagy kérdés, hogy meddig lehet például az Egyesült Államok persze megpróbálhatja ezt a fajta változást megakadályozni, más kérdés, hogy ez meddig sikerülhet egyáltalán. Azt viszont láthatjuk, hogy ha Kína megpróbálja adott esetben átvenni a vezető szerepet az Egyesült Államoktól abban a formában, ahogy azt az Egyesült Államok gyakorolta, akkor valószínűleg már a többi feltörekvő ország ezt nem fogja ebben a formában engedni, tehát már van tapasztalatunk arról, hogy mit jelent egy egypólusú világrend, mennyire stabil az egypólusú világrend, és mennyi kockázat van benne. Úgyhogy valószínűleg a többi ország arra fog törekedni, hogy egyfajta multipoláris rendet hozzanak létre, alakítsanak ki, ami különböző nagyhatalmak közötti egyensúlyozásra épül majd, és elképzelhető, hogy ha az Egyesült Államok veszít a pozíciójából, de ez már nem az elkövetkező évnek, inkább az elkövetkező évtizednek vagy évtizedeknek a folyamata lehet. Ha az Egyesült Államok veszít a pozíciójából, akkor adott esetben megtalálhatja egyébként a helyét még ebben a multipoláris rendben, mert az orosz-kínai szövetségnek azért van előtörténete, ami a konfliktusokról szól, tehát ott, hogyha az Egyesült Államok háttérbe szorul, nem tudhatjuk, hogy hogyan alakul az a kapcsolat, nem válik rivalizálássá. De hát India és Kína viszonya sem éppen barát, tehát nemrég, tehát pont az elmúlt napokban is voltak határincidensek a két ország között, tehát ott azért nem egy, tehát van egy kiegyensúlyozott viszony, tehát alapvetően normalizált viszony, de abban folyamatosan benne van egy konfliktusnak
a lehetősége, és ugye az India pedig jó kapcsolatokat ápol az Egyesült Államokkal jelenleg is, tehát valószínűleg ez a jövőben is így lesz, viszont India Oroszországgal is jó kapcsolatokat ápol, tehát hogy nagyon érdekes szövetségi rendszerek alakulhatnak ki, viszont én azt látom, hogy jelenleg a legtöbb keleti hatalom, nevezzük így őket, arra törekszik, hogy az Egyesült Államokat a hegemon pozícióból végleg kiszorítsa, tehát hogy megszűnjön az Egyesült Államoknak ez a egyedül meghatározó szerepe, sőt ez már gyakorlatilag meg is szűn, de most biztosítani kell, hogy ez így is maradjon. Utána gyakorlatilag újra kezdődik a küzdelem a világ pozícióinak a felosztásáért. Ez is már zajlik, tehát a Törökország és Oroszország közötti jelenlegi viszony az pont erről szól, hogy Törökország segít úgymond Oroszországnak a felszínen maradni, de cserébe természetesen kér is valamit, amit Oroszország nem biztos, hogy szívesen odaad, tehát hogy ebből is kialakulhat egyfajta konfliktus helyzet, nyilván fogalmunk sincs még arról, hogy az Európai Unió, vagy Európa lesz egyáltalán Európa, miféle szerepet tud majd vinni ebben a kialakuló világrendben. Lehet, hogy nem az alanya, hanem a tárgya lesz ennek. Tehát egyfajta felosztás valósulhat meg majd akár Európában is. Rengeteg a kérdés, jelenleg azt láthatjuk, hogy a mozgás az, amiről egész biztosan elmondhatjuk, hogy van, létezik, és a változások zajlanak, de hogy milyen, pontosan mi lesz a végkimenetele ennek, azt még nem tudhatjuk. Kosszúr András, köszönjük szépen, és köszönjük szépen az egész éves munkádat is itt az Ultrahang csatornáján. 2023-ban folytatjuk reményeink szerint. Én köszönöm. A lehetőséget. Kedves hallgatóknak is köszönjük a figyelmet, és boldog új évet kívánunk mindenkinek.